Semmit nem. Elindult a felvétel, köszönöm szépen. Hányan jöttek, kik jöttek, miért jöttek? Hát ilyen 15-25 ember jött ide, az Összefogás Pártnak a devizahitelesekért való rendezvénye van itt, ugye nem adom a házam mozgalom és az Összefogás Párt közösen szervezte ezt a rendezvényt. Eljöttünk a bankba, ugyanis a minap az egyik tagunknak a tárgyalásán a banki ügyintéző és a közjegyző teljesen ellentmondásos információkat adott, hogy hogy is történt a tájékoztatása az ügyfélnek, és gondoltuk, megkérdezzük a bankfiókba, hogy hogy is van ez most itt, hogyan működnek a dolgok. Amikor bementünk, akkor a biztonsági rutunkat állta, és azt mondta, hogy nem mehetünk be a bankfiókba. Mondtam, hogy miért ne, hát hiszen ügyfélként jöttünk ide, azt mondta, hogy nem, szerinte tüntetni jöttünk, mondtuk, hogy nem. Ezzel egy kicsit elvitatkoztunk, aztán kiderült, hogy én egyedül bemehetnék, de a többiek nem. Csak hogy mi már egyedül nem megyünk bankba, hiszen annyiszor átvertek itt embereket, most már kell néhány ember, hogy tudjuk tanúsítani, hogy mit történtek, hogy történtek. Ebben nem mentek bele. Előbb-utóbb előkerült a fiókvezető, és behívták a rendőröket, hogy küldjenek ki. És ugye nyilván erre semmilyen jogalapjuk nem volt, hiszen nyitvatartási időben egy ügyfélforgalom számára nyitva álló helyiségbe kívántunk bemenni, ügyet intézni. És az maradt, hogy felszólítottam, hogy felkértem a rendőröket, hogy igazoltassák már azt az embert, aki nem akar minket beengedni, hiszen egy jogunkban akar korlátozni. Ezt ők meg is tették, megnézték, hogy nincs-e körözve. Sajnos nincs, de majd még lehet. Majd pedig tovább folytatta, hogy menjünk ki, akkor pedig arra kértem a rendőröket, hogy azt nézzék meg, hogy joga van-e neki ahhoz, hogy itt intézkedjen, mint fiókvezető. Bementek az irodájába, és megnézték a megbízó levelét, majd pedig megint felszólított, hogy menjünk ki, és ezt csak úgy tudta megtenni, hogy a teljes fiókot kiürítette. Tehát minden ügyfélhez odalépett, aki éppen ügyintézett, és megkérte őket, hogy fáradjanak ki, és a végén ugyanezt tette velünk, és azóta zárva van a bank. Mi ugye várunk a sorunkra, hát sorszámunk is van, még mindig a kijelzőn a mi sorszámunk látszik, de egyszerűen nem hajlandok senkit beengedni. Most egyelőre 12 óráig írták ki, ugye fél óra múlva azt most megvárjuk és megnézzük, hogy akkor mi történik. Mi volt az ellentmondás a bírósági tárgyaláson? Tehát mi az, ami miatt most nyertek a bírósági tárgyaláson a közjegyző azt állította, hogy ő felolvasta teljesen a közjegyzői okiratot, a hitelügyintéző pedig csak azt mondta, hogy ő úgy tudja, hogy minden esetben csak a lényeget olvassa fel a közjegyző, amit ő úgy ítél. Közjegyző azt állította, hogy mindent elmagyarázott az ügyfélnek, az ügyintéző pedig arról beszélt, hogy ő csak azokat magyarázza el a közjegyző, amire rákérdez az ügyfél. Ellentmondásos volt, hogy mikor kapta meg az általános üzletszabályzatot, az ügyintéző szerint, amikor a hitelkérelmet beadta, a közjegyző szerint pedig, amikor a szerződést aláírták, azt megelőzően valamikor, de nem tudta megmondani, hogy mikor, de egyébként megkaphatta volna akkor is, amikor a közjegyzői okiratot felolvassák, csak hogy ez egy 60 oldalas anyag, amit ugye egyetlen ügyfél sem tudott 15 percben végig tanulmányozni. Úgyhogy erről szerettünk volna érdeklődni, hogy ez hogy megy OTP-nél, erre most még nem kaptunk választ. Teljesen békésen jöttek a számunkkal. Így van, hát mi mindig is békések voltunk, semmi olyat nem teszünk, ami törvénytelen. Csupán azt értük ezzel el, hogy a bankfiók be van zárva, és hogyha minden ember bemegy érdeklődni, mondjuk ilyen baráti társaságok, akkor könnyen lehet, hogy az egész bankrendszer rá lesz kényszerítve arra, hogy végre megegyezzenek, ugyanis tarthatatlan állapot az, hogy bíróságok már kimondták nagyon sok esetben, hogy itt bizony csalás történt, itt bizony hibásak a szerződések, már erről vannak jogerős ítéletek is, vannak a háttérben nagyon sok egyesség bankokkal, amiket titkosítottak, és még mindig veszik el embereknek a fizetését, a nyugdíját, és ugye május 1-től pedig a házait is el szeretnék venni, és ugye nagyon közel van már 2015, amikor a kvótarendszer is megszűnik, tehát gyakorlatilag bármennyi házat elárverezhetnek és elvihetnek az emberek feje fölül. Ezt nem szabadna megvárni, itt az országnak össze kellene fogni, és ha nem megy másképp, akkor nem megy a bíróságokon, nem megy a politikában, akkor az embereknek össze kell állni, és ki kell vívniuk a saját igazukat. OTP bankkal éppen most semmi, mert már felmondtam minden velük kapcsolatos szerződésemet. Egy másik banknál van jelzáloghitelem, ami végrehajtás alatt van. Ott végrehajtás megszüntető pert adtunk be ügyvéd nélkül saját útkörből. Áll most már tavaly augusztus óta a végrehajtásunk, felfüggesztette a bíróság, és a második tárgyalásra várunk április végén. Ha kinyitják a bankot, mi lesz? Akkor bemegyünk és folytatjuk ezt, megnézzük, hogy vajon akkor bemehetünk-e. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen!
Póka László összefogáspárt képviselőjelöltje. Ezt írjuk az összefogáspártot, nem pedig a nem adom a házam. Hát és a nem adom a házam, mind a kettőt írjuk ki, jó? Hát igen, az nem. Nem, akkor az összefogáspárt képviselőjelöltje. Most ez az összefogáspárt rendezvénye. Jó, rendben. Köszönöm. Akkor nálam, hogy érintettek, hogy volt az a bűnösegi házalása. Ő nincs itt, ő nem tudott. Ő sajnos mozgáskorlátozott, tehát nem tudott eljönni. Jó, akkor bárki, aki... Itt voltál velem, nem voltál végig, úgyhogy szerintem akkor ő vele. Meg te is nem voltál. De ő bent volt végig, úgyhogy...